Mire van szükség? Tej. Tojás. Cukor. Képzeld el, hogy cukor nem kell a palacsinta tésztában, mert leragad. Szóda. Liszt, az viszont kell. Na, fogjuk a nagy tálókat. Beleszórjuk a lisztet. Kicsit tejet öntünk hozzá. Kicsit szódavizet. Akkor jó, buborékos lesz a tészta. 2 tojás. Pici só. Fakanállal jól megkeverjük. Másik irányba is megkeverjük. Úgy. Na, és most kész a palacsintatésztánk. Itt van a combunkon a jó kis palacsintasütőnk, öntünk bele egy picike olajat. Csinálj, öntsed. És azt mondjuk neki, hogy most már csak azt énekled, amit én, jó? Cinta, cinta, palacsinta, oda sütna, palacsinta, ha oda sütünk más, feleségem a hibás. Kicsúsztatjuk? Most hány palacsintát sütöttünk?